Hát sziasztok! Én Szabolcs Tíz vagyok, és ma a kreatív városunk lesz Flatban. Tehát gyertek, menjünk is már be, és építsünk egy kis házat. Vegyünk magunknak anyagokat, tehát ez már jó lesz. Bemehetünk ám ide. Vegyük el ezt, és egy ilyen rámaféle ide. Hát én nagyon várom a 0.15-ös verziót, de azért megvan, csak a beta. A beta az egy csupa szar. Bocsánat, egy kicsit. Raktam ezt a blokk. Tehát mindegy. Csináljuk mi a dolgunkat, amit kell. Tehát azt hiszem, hát ez tök jó, ahogy csináljuk már az alapot. Jó. Tehát akkor kiadjuk egy ilyen csizét. Tehát ez ajtó. Az ablak. Tovább. Ezek van ilyen üvegek. 3, 4. Vegyük el az üveg. Tehát rakjunk inkább egy ilyen glass. Tehát azokkal nem tudom lerakni a blokkokat. Őszintén megmondom. Rakjuk így, többféle videóm is lesz. Ajánlom, hogy iratkozzatok fel. És köszönöm a megértést. Hát én most már Romániában élek, de igazából magyar állampolgár vagyok. Magyarországon születtem. Tehát be is bizonyíthatom ezt a dolgot. Hát, fél év múlva lesz olyan videó is, és mutatom, hogy ugye az állampolgár vagyok. Ez nem mostan, hogy kommentáltok, most mondta, hogy nem tudom mi. Mondom, ez lehet, hogy nem tudom, mikor jön rá majd, valamikor ez is. Oké. Nem így. Vegyünk egy pár spurcsdúrt, és egy ilyen ajtót. Ó, Istenem. Hát, mit mutatunk, nem is olyan jó. Hányos percnél vagyunk? Hát 4:20, csináljuk kb. 8-ig. Én most inkább egy ilyent veszek, és így rakom, mert az olyan blokkal megöl a világ. Tudjátok? Volt egy ilyen, nem tudom, hogy hívták ezt a titkot, de volt egy ilyen, hogy szerencsegép, és nagyon tetszett a videó. Soti hirdetőre is iratkozzatok fel, kérlek szépen. Aztán még egy fejem.
A Csati, majd mondtam, a Csati ajánló, az egy Szabolcsi 10 fickó, mind az én nevemmel. És az egy osztálytársam, őt úgy hívják, hogy Szabolcs Zsoldos. Igen, Szabolcs vagyok. És most aztán ide ki kellett költözni Romániába. És hát ez a szitu nálunk. Aztán jó nekem itt is. Nem tudom, ha még ki fogunk költözni Magyarba. És igen, nem tudom. Július környékén talán július, augusztus, igen. Fogok kapni egy nagyon jó szuper gépet, vagyis számítógépet. Igen. Na tehát megvan a házunk. Rakjunk valami kicsi sárgát ide. Legyen már valami színesebb, nem? Legyen szebb. Oda raktunk, nem? Ilyen hülyék vagyunk. Most szól apámnak a telefonja. Aztán nem akarok én utána menni, tudjátok ti. Mert akkor a videó elszaródik. Anyukám most itt beszél nagyba. Tehát ez nekem mindegy. Nem hallatszik. Szerintem. Na ez a szitu, az első házunk. Igen, mennyi. Ó, ez a kő aztán beton lett. Ez nekünk ide nem kell, mert ez nagyon csúnya. Rakjuk ezt ide. Fú, atya úristen. Bocsánat. Ó, hát itt az ajtón. Igen, csináljunk itt valamilyen bizét. Egy ilyen úthacskát, hogy már más házok is, akkor más irányban a házak. Tehát ez egy ilyen város. Tehát, hogy így készítünk egy kis város magunknak, tudjátok. Off. Rakjunk egy kicsit ide. Egy ilyen út lesz. Így. Rakjuk meg. A Románia is egy olyan kicsi ország, de nem mutatom, hogy nagyobb Magyarország. Hát itten azért nem kapunk sok magyart Romániában. Meg vagyok győződve, hogy annyi magyar van itt Romániában, hogy több a magyar, mint a román Romániában szerintem. És érdekes, hogy Magyarországon nagyon kevés románt kapsz, vagyis lehet, hogy nem is kapsz románt. Tehát mi voltunk egy ilyen Erzsébet táborban nyáron, találtál egy románt, megijedtél. Tehát volt egy ilyen egy Molnár, vagy Erzsébet tábor, vagy ki volt ez? Ilyen Erzsébet tábor. Ha voltunk így, ott legoztunk. Tehát, hogy nekem milyen nehéz volt avval az emberrel angolul beszélni, hát ez ki se volt mondható. Hát, no. Mert 11 évesen nem mondtok angolul, tudjátok ezért. Így, rakjunk egy kis kerítést. Mit keresek? Tehát rakjuk így tovább nekünk. Na, tehát így. Meg is lett a kis házunk, hányadik percnél vagyunk? 9:29. Hát ennyi volt ebből a városi részünkből. Na, én Szabolcs 10 voltam. Nagy sziasztok! Holnap jövünk vissza a következő részünkkel. Tehát ennyi volt már. Így. Nem. Így legyen.
Na ennyi volt mára, én Szabolcs 10 voltam. Adjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, kérlek szépen. Na sziasztok!